Gondolom a többség már hallotta, hogy mi történt, de azért itt van róla pár szó. Szegeden úgy megvertek a rendőrök egy embert, hogy egy hónapra rá belehalt a kórházban. Azóta meg újabb hetek teltek el úgy, hogy a rendőrség nem szólt egy szót se róla. A 8 rendőr a magatehetetlen férfit a kis buszuk mögé rejtette el, hogy ne legyen szem előtt. Úgyhogy ha addig nem volt halálos a gerinc és nyaksérülése, a mozgatás után már bőven az lett. Ilyenkor tilos a sérültet mozdítani, de persze a rendőröket jobban érdekelte, hogy ne legyen szem előtt az áldozat. De szerencsétlenségükre mégis lencse végre kapták őket. Nézd meg, nem bír leállni! A kis busz mögé vonszolták a magatehetetlen férfit a rendőrök, miután megverték Szegeden, de mutatjuk az előzményt is. Az áldozat ekkor még a furgon előtt feküdt, a feje, a karja és a lába lógott, a rendőrök pedig körbeállták, de nem segítettek rajta. Zoltánt még március 26-án bántalmazták, április 20-án pedig a kórházban belehalt a sérüléseibe. Tészkedésről készült felvétel felkerült egy videó megosztó portálra. Úgy tudni, a szentesen élő Zoltánt már várták a rendőrök ebben a szegedi utcában. 2 kis busszal érkeztek a helyszínre. Gerinc és nyaksérülése volt, de még azelőtt megmozdították, hogy a mentők kiértek volna. A férfi családja a kórházban még meg tudta tőle kérdezni, hogy mi történt. Az esettel kapcsolatban a Csongrád-Csanád vármegyei rendőrfőkapitányság azt írta, hogy az ügyet a központi nyomozófőügyészség vizsgálja. Másfél hónap eltelt, és azóta bujkál a rendőrség meg mindenki. Holott ilyenkor rögtön néhány órával az eset után szólni szoktak, hogy mi történt, hogy történt, de most 6 hétig semmi. Ahelyett, hogy a rendőrség szóvivője nyilatkozott volna, inkább sunnyogott az összes. És most is csak azért lesz szólva, hogy majd az ügyészség nyilatkozik, mert kikerült egy felvétel, és botrány lett belőle, meg rákérdezett a média, hogy ez mi akarna lenni. És így már muszáj volt valamit mondaniuk. Úgy néz ki, hogy a legfőbb ügyészség helyett a rendőrség nyilatkozott. Ők a saját intézkedésükről megállapították, hogy minden nagyon jó, minden nagyon szép, és mindennel meg lehetünk elégedve. Csak hát a főügyészség nyomoz az ügyben, tehát a rendőrség mit magyaráz. A főügyészség nyilatkozatára várt mindenki, ők viszont nem mondtak semmit. Másfél hónap nem volt elég rá, hogy megnézzék és kiértékeljék a videót. Meg kihallgassák a 8 rendőrt, meg azt a néhány szemtanút. Elvileg találtak az áldozatnál valami szert, bár a rendőrség állítja ezt, hogy igaz-e, ki tudja. Aztán azt mondják, hogy ellenállt. Valóban, 8 rendőrrel szemben ellenállt, fegyvertelenül. Majd a rendőrkapitányság szerint testi kényszer lett alkalmazva, de természetesen jogosan és óvatosan. Persze, látjuk az eredményét. Ezek után a rendőrségi nyilatkozatban az a hazugság szerepel, hogy a rendőrök ezután azonnal hívták a mentőket. Na ezt például a videó cáfolja. Nem hívták, hanem bámultak maguk elé, aztán elrejtették az összevert férfit a furgon mögé, hogy ne lássa senki, hogy mit csináltak vele. Érdekes módon a sajtónyilatkozatból a furgon mögé vonszolás az kimaradt. Biztosan csak véletlenül felejtették ki belőle az elvtársak. Úgyhogy 6 hét után még mindig bujkál mindenki. Sokan védik a rendőröket, de az egyik az, hogy rendes eljárás után nem szokás meghalni. A gerince és a nyaka meg mitől sérült meg halálosan, hanem a veréstől. Vannak, akik egyenesen azt állítják, hogy biztos már úgy ment oda a rendőrökhöz. Ja, törött nyakkal meg gerinccel sétált oda a rendőrökhöz. Ez aztán teljesen reális. Érdekes, hogy az illegális elfbáros kollégájukat nem támadták le, és nem törték el a gerincét. Sem annak a rendőrnek a nyakát nem törték ki, aki a múltkor parkolóban árulta a drogot, és ott állította elő a többi rendőr. Vannak, akik az előzményeket hiányolják, de nem mindegy. 8 fiatal, jó erőben lévő rendőr, meg egy 55 évesnek tűnő gyenge fazon. Erősen kétlem, hogy gerinctörés nélkül nem tudták volna ezt megoldani. Sokkoló nem volt kéznél. Érdekes módon, ha pesti hidas tüntetésről van szó, akkor oda 2 rendőr is elég. Meg tudnak állítani egy tömeget is. Itt meg 8 rendőr nem bírt el egy nyugdíjközeli emberrel. Olyan érvelést is láttam, hogy rendőr ilyet nem csinál, nem verne meg senkit jogtalanul. Aha, 2006-ra már senki nem emlékszik. Amikor felvették a csukját, levették az azonosító számot,
és viperával ütötték, verték a hazafelé sétáló embereket, meg ahogy valami kis kocsmába benyomultak, és ott vertek agyba-főbe mindenkit. Persze ott sem hazudtak a rendőrök, a vipera se volt ott, mert a vipera az egy kígyó. Lehet mondani bármit, de az, hogy halálra vertek egy embert, akár volt nála valami drog, akár nem, az elfogadhatatlan. Ez vagy szándékos emberölés, vagy foglalkozás körében elkövetett, halált okozó súlyos testi sértés. És vajon mi az esélye annak, hogy lecsukják őket? Én körülbelül 0% esélyt adnék rá. Ha te valami haragosoddal összeverekednél, aztán a nyakát meg gerincét törnéd el, akkor kapnál vagy 20 évet. Ezek büntetés nélkül simán megússzák majd az egészet.